Olaszország már egészen kiskorában elvarázsolta a Jászberényből származó Muhari Andreát. A Szegedi Egyetem hallgatójaként ezért tanulmányai egy részét a mediterrán országban végezte. Kiváló olasz nyelvtudásának köszönhetően a helyi médiában, sőt az olasz filmiparban is sikerült érvényesülnie. De nem csak a karrierben érte szerencse, Palermóban a szerelem is rátalált. Olaszország mindig is jelen volt az életében, vallja Muhari Andrea, aki már 14 éves kor óta ennek a mediterrán országnak a szerelmese. Még kisdiáként utazott először Olaszországba, majd az egyetemi tanulmányai során egy Erasmus program révén többször tanulhatott Rómában. Anyukám meséli, hogy kiskoromban odaadták mindig a rádiót, hogy azt hallgassam, és akkor éppen ilyen olasz slágerek voltak a menők, úgymond, abban az időszakban. És az egyetemen olasz nyelvet választottam, második, harmadik nyelvnek. Megkaptam egy Perugia és egy római ösztöndíjat a római La Sapienza Egyetem színház tudomány szakára. És hát onnantól kezdve nincs megállás. Utána mindig azon gondolkoztam, hogy mikor kellene, hogyan kellene visszajönni Olaszországba. Utána még egy ösztöndíjat nyertem Szicíliába, és akkor onnantól kezdve ott maradtam. Andrea 16 esztendeje döntött úgy, hogy végleg Itáliába költözik. Először Szicíliában, Palermóban próbált szerencsét. Szeretett volna a televíziónál elhelyezkedni, de eleinte még ahhoz sem volt bátorsága, hogy benyújtsa az önéletrajzát. Így egy rövid ideig felszolgálóként dolgozott. A sors vagy a szerencse azonban hamar a média világába sodorta őt, ahol rövid időn belül élete párját is megtalálta. Én a palermói tévében dolgoztam, operatőr és vágó voltam, és még időjárás jelentő is. Hát egy kicsit így minden szerepet játszottam, és akkor ott dolgozott újságíróként. Hát nagyon nehezen csiszolódtunk, mert azért egy olasz, palermói, tehát dél-olasz mentalitás, egy magyar, jászberényi mentalitással nehezen csiszolódtunk össze, de talán éppen ez volt a titka, meg ez a titka a házasságunknak. Mivel Andrea nagyon jól beszél olaszul, statisztaként olasz filmekben is kapott kisebb szerepeket. A Seven Days at the Journey filmben és a La Caturan di Rai Fiction sorozatában is láthatjuk őt. Dolgoztam híradóban, kulturális divatműsorokban, vágóként, operatőrként, forgattam külföldön, az Olimpiai Bizottságnak, Korzikán, Milánóban a Fashion Weekend. Aztán volt, hogy egy kicsit a tévétől eltávolodtam a filmes szektor felé, és akkor utána terhes lettem, és babát vártam, úgyhogy ez egy kicsit így megszakadt. Azóta inkább a számítógép mögül dolgozok, dokumentumfilmeket vágok, esküvői filmeket, ami sokkal jobban összeegyezhető a család élettel. Andrea kis családjával nemrég Velence kapujában Mestrébe költözött. Kisfia olasz iskolába jár, de emellett mindent megtesz annak érdekében, hogy gyermekét magyarul is megtanítsa. Természetesen a minden magyar, külföldön élő magyar szülő álma az, hogy a fia két nyelven beszéljen, ugye? Folyékonyan. Hát a gyakorlatban ez, rájöttem, hogy sokkal nehezebb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A Palermóban élő magyarok rendszeresen szerveztek összejöveteleket, programokat. Veneto tartományban Andrea azt mondja, sajnos sokkal kevesebb az ilyen rendezvény. Palermóban is volt, hogy szombatonként egy ilyen magyar közösség összet, és úgymond magyar iskolát hoztunk létre népimondókákkal, és ugyanúgy akkor magyar anyukákkal, olasz apukákkal, magyar-olasz gyerekek. És akkor már sokkal jobban éreztem magát, hogy akkor a többiek is olyanok, mint én, akkor jobban elfogadja a magyar nyelvet. Andreát örömmel tölti el, hogy Velence mellé költöztek, hiszen így Magyarországhoz is közelebb került, így sűrűbben haza tud látogatni. Az olaszok számára is nagyon nehéz a magyar nyelv elsajátítása, de ahogy mondják, a férfiak szívéhez a hasukon keresztül vezet az út. Így Andrea azt találta ki, hogy minden egyes magyaros ebédjét, vacsoráját egy-egy szép történettel köti össze, abban reménykedve, hogy férje és kisfia ezáltal nagyobb kedvet kapnak a nyelvtanuláshoz.